A hideg januári időjárás nem vonza a látogatókat a nyíregyházi állatparkba, pedig tavaly rekordot döntöttek, összesen 480 ezeren érkeztek ide. A megnövekedett forgalom miatt több felújítás is szükséges a parkban, többek között átépítik a főbejáratot. Egy látogatóközpontot alakítanak majd ki, amire közel 300 millió forintos topos forrást biztosít a város. Ez majd Sóstó kapujaként információs pont lesz az ide látogatók számára. Megújulnak a park sétányai, útjai is, mivel ilyen sok vendég van, már szűkek az utak, úgyhogy megszélesítjük és tízfurgulattal látjuk el a sétaútjainkat. Ezek biztosan lesznek, mint ahogy még megépül egy Hópárduc kifutó is, és vannak olyan tervek, amiről még nem beszélhetek, de ezek között talán annyit megemlíthetek, hogy jó esély van arra, hogy a Pangea Ökocentrum építése is elkezdődhet valamikor az idén, amely egy nagyon különleges oktató központ lesz majd itt. Az állatpark tavaly ünnepelte működésének 20. évét, ezért a Móricz Zsigmond megyei és városi könyvtártól egy jubileumi ajándékot is kapott, amelyet Tomaszowski Anita könyvtárigazgató adott át. Ezt a könyvtár munkatársai készítették abból az apropóból, hogy megünnepeljük közösen az elért eredményeket, hiszen a Nyíregyházi Állatpark bekerült az értéktárba is, és nem csak a város lehet rá büszke, hanem már világszerte magas színvonalat vívott ki magának, nem is csodálom. Az állatpark sajtótájékoztatóján Gajdos László kiemelte, már a március 15-ére és az igazi szezonnyitóra a húsvétra készülnek. Arról is beszámolt, hogy 2016-ban 170 kisállattal bővült a park, és ebben az évben is hasonló gyarapodásban bíznak. Érkezik majd gepárd, párduc és elefánt is a Nyíregyházi Állatparkba.